Szasztok, harcosok. Nem mutatok többet. Nincsen fogalmam, tudok rendesen beszélni. Nem mutathatok többet. Már rátértem a határon, már Szentmárton területén vagyok, és egy probléma van. Kicsit korán jöttem. Még világos. Az egyik, a másik, nem látom Kálmánnak a jelzőfényét. Szóval akkor két variáns van. Vagy kint vannak a pestiek, a budapestiek, kijött az ellenőrzés, első variáns. A második, elkapták Kálmánt. A harmadik, engem várnak. Már Kálmánt is elkapták, ki is jöttek, meg engem várnak. Nem tudom, mi lesz, nem tudom. Szóval, igen, tudom, a navasok csak a saját munkájukat végzik, meg a vám és pénzügyőrség is, meg a határvadászok is. Tisztelem és becsülöm is őket ezért, de hagyják azt, hogy én is végezzem a saját munkámat, mivel hogy én meg határmákus vagyok, és nekem tevékenységet kell folytatnom, hogy megéljek. Ez a munkám, ezt kell csinálnom, ezért fizetnek, meg erre kényszerít az örmény maffia is engemet, munkásról, hogy kenjen vágjam, mákuskodjak itt. Úgyhogy bocsi nektek, nem lehetne azt, hogy mondjuk, ahogy már először mondtam, hogy mondjuk egy héten csak egy napot dolgoznátok, én meg akkor nem. És amikor 6 másik nap lenne, akkor mindenki hordan el szakmájába itt a tucat átfele, meg a cigit is, meg mindent. Menne minden kox is, liszt is, minden menne, főképp a szőlőcukor, hogy a cickányok ha tudjanak jobban táncolni, meg jó nagyokat röhögjünk akkor Megasztárban majd rajtok, hogy meg hogy reppelnek, vagy hogy nyögnek, viséltnak, meg ilyes, meg vinnyognak. Bakker, most hallottam, vagyis már tegnap, hogy a grofós élet feltörték, hát nem tudom, annak is raktak bele, vagy 2 kiló lisztet, esetleg egy kis porcukrot a sírjába. Nem tudom, mi értékes lehetett ott, hogy minek mentek oda. Úgyhogy, na, mindenkinek, Demeter Béla voltam, a határmágus. Remélem a határvadászok megértik, akik kijöttek ellenőrzésre, hogy nekem ez a munkám, meg erre kényszerít az örmény maffia munkásról, hogy csempészek, úgyhogy muszáj csempész tevékenységet folytatnom itt Szalóka és Tisza-Szentmárton között jelenleg, de ígértem, hogy át fogok menni, megint leszek. Majdnem meggyilkoltak a múlt nap, Bakker. Hű, az nagyon kemény volt, amikor mentem átfele Badallóból Szatmárcsékére. Az kemény volt, ember. 4 lyuk lett a csónakomon. Nem semmi. Megsoroztak ember, mint az állat. A piderászok, ukránok voltak, de nem magyarok. Na, ez volt a mély csákány.